Már tavaly óta készültünk erre, megmondom őszintén, és most meg lett neki mondva, hogy ne énekeljen sokat. Nem baj, köszönöm. Én Vaisnavadász vagyok, mindenkit szeretettel üdvözlök. Én az előbb nem láttam, hogy ki az, aki most itt először van. Még egyszer ezt feltehetem, ezt a kérdést, te vagy itt először. Jó, és akkor... te is itt vagy, jó van, üdvözöllek. Krishna templomban vagyunk. Bizonyára mindenki, még azok is, akik először vannak, mindenki tudja, hogy mi Krishnát fogadjuk el Istennek. Ez így lejön, ez így világos mindenkinek? Jó. Még itt az elején ezt le akarom fektetni, hogy egyértelmű legyen, hogy mindenki ugyanazon a lapon van. Sok felfogás van azzal kapcsolatban, hogy mi hogyan tudjuk Istent látni, hogyan láthatjuk Istent, és biztos közületek is sokaknak vannak olyan rokonaik, vagy barátaik, vagy ismerőseik, akik mondják, hogy jó, hát én láttam Istent, vagy ugye mondjuk azt, hogy Isten a fény. Ugye ezt hallottuk, ez általában egy közismert, ugye ő a fény, ő a melegség, ő a szeretet. Ugye ez is ilyen. Akkor van, aki olyan is, hogy Isten a szívében van valakinek, és beszél hozzá. Ugye Isten mondta, hogy csináljam. Ő mondta nekem, hogy ez ott van a szívemben, és mondja. Ez is. Hallottunk ilyenekről, ugye? Vannak ilyen példák. Hogy valaki konkrétan kijelenti, én találkoztam Istennel. Van ilyen is. És hajlamosak vagyunk rögtön elvetni ezeket a dolgokat, ezeket a gondolatokat, de a védikus írások nagyon szépen elmondják számunkra, túl jól mondják számunkra, igen, itt van, hogy a védikus írások elmagyarázzák, a Srimad Bhagavatam konkrétan mondja, hogy Istent igazából nagyon egyértelműen háromféleképp lehet látni. Ha megnézzük, hogyha tanulmányozzuk ezt a verset, akkor itt ki van jelentve, hogy Brahman, Paramátma és Bhagavan. Ez a három fajta megvalósítása van az Úrnak. És ezt fogjuk most igazából elmondani, erről fogok beszélni, és igazából ez a három fajta megvalósítása az Úrnak lefedi azt, amit az előbb mondtam, hogy Isten a fény, hogy Isten ott van a szívemben és beszél hozzám, hogy én láttam Istent személyesen. Tehát gyakorlatilag azok az őrült rokonok, azoknak mind igaza van. Tehát ez, most ugye ez a vers ezt mondja, ez bizonyítja. De hogy hogyan van ez igazából, hogy zajlik, hogy történik, erről fogunk egy pár szót beszélni. És mivel ez egy nagyon bonyolult téma, nagyon komplex, nagyon szerte ágazó, ezért én csak egy olyan megközelítést akartam ma megragadni, ami egy ilyen praktikus, ilyen hétköznapi, földhöz ragadt megközelítés. Lehet, hogy kell víz a hölgynek. Miért mondom mindig, hogy ezt le kellene nyelni, ugye? Akik tudnak retorikát, azok. Vannak törvényszerűségek ebben a világban. Nagyon érdekes, hogy ezek a törvényszerűségek, ezek bárhol, bármikor, minden körülmény között működnek. Vegyünk például egyet, a gravitáció. Nem mondhatjuk azt, hogy itt Budapesten a gravitáció az úgy működik, hogyha valamit fentről leengedünk, az leesik, de Szegeden máshogy működik, ott mindent oda kell szögelni a földhöz, mert azok felfelé mennek. Tehát ez nem így működik, vagy mondhatunk egy másik példát is, ugye, hogy a víz folyása, az is mindig a víz, az mindig fentről lefelé, a forrástól az óceánig, a tengerig folyik. És ezt megfigyelve gondolhatjuk, hogy persze, hát ez természetes. De mitől természetes ez? Miért lenne ez olyan természetes? Mert valaki meghatározta, hogy ennek így kell történnie. De van egy még, és végtelen példa van.
gyakorlatilag minden egy példa ebben a tekintetben, hogy a napraforgó. Hogy a napraforgó az mindig a nap felé fordul. Amerikában is nap felé fordul, Kazaksztánban is, ott van, de lehet, hogy Új-Zélandban már nem, ott is. Mindegy, hogy hol van, a napra forgó, mindig a nap felé fordul. Tehát ezek ilyen törvényszerűségek, amelyeken keresztül már kezd kialakulni most egy ilyen megértés, hogy valami működik itt a háttérben, ami ezt egy kicsit így beállította. Van még egy példa, ezt nagyon fogjátok szeretni, hogy a szanszkrit szó, a magyar szót nem is tudom, gyermekség, vagy putratvam, ez a szanszkrit szó, az, hogy valamilyen, hogy a csecsemő az úgy viselkedik, mint egy csecsemő. Ezt hívják putratvámnak. Hogyha kis csecsemőnek ugye megsimogatjuk az orcáját, akkor legalább a hölgyek tudják, hogy mi fog történni, azonnal oda fog fordulni, mert azt hiszi, hogy jön az ebéd. Vagy ha kúszik, akkor ami a keze ügyébe kerül, az rögtön megy a szájba. Ez az eszkimó gyerekkel így van, az aboriginál gyerekkel így van, a magyar gyerekkel így van, mindenkivel. Törvényszerűség. És még csak ezt kell mondani. Most ez egy challenge, ez egy kihívás kérdés, ez egy teszt kérdés. Azok alapján, amit most hallottunk, mi fog történni a vízforralóval, hogyha bekapcsoljuk a tüzet alatta? Szerintetek? Felforr a víz minden esetben, minden körülmények között, minden tekintetben, minden helyen. Nem megfagy a víz, nem átváltozik a víz mássá, hanem felforr. Tehát ez a törvényszerűség. Ezért az első aspektus, amiről beszélünk, ugye Isten megvalósításával, az érteni ezeket a törvényszerűségeket, és látni az Urat ezeken a törvényszerűségeken keresztül. Jól lehet engem hallani? Amúgy meg üdvözlöm az online nézőket, Hare Krishna, külön szeretettel üdvözlöm anyukámat, aki szerintem most néz engem, és Trilokátma Prabhut is, aki jelentette, hogy ő majd online fog nézni, úgyhogy üdvözlök mindenkit. Remélem ott is jó a hang. Tehát vannak ezek a törvényszerűségek, melyek igazából erednek valahonnan, és ahogy ez a vers az elébe elmagyarázta, ez a Brahman, Istennek a mindent átható energiája. Ez az az energia, ami meghatározza ezeket a törvényszerűségeket. Ezért annyira kiszámíthatóak, és ezért annyira pontosak, és minden tekintetben működnek. De mondjuk legyünk praktikusak, ugye? Nem most jó, oké, fény, mindenhol van, melegség ott van, tehát ezt értjük, jó, értjük a babát, értjük a napraforgót, de legyünk praktikusak. Számunkra, feltételekhez kötött lelkek számára, emberek számára, ez a megfoghatatlan energia, ez a törvényszerűség kétféleképp nyilvánul meg. Kétféleképp, ez fontos megérteni. Az egyik az a forma, a másik pedig a funkció. Most ez mit jelent gyakorlatban? Ez azt jelenti, hogy minden, ami teremtve van, ami körbevisz bennünket, annak van egy formája, ugye? És minden, aminek van formája, annak van egy funkciója. Most ez a törvényszerűség, most szerintem ezt felveszem, mert nem látok. Igen, itt van, azt mondja Krishna, Bhagavad Gítában, Majátatam idam szarvam, jagad avyakta murtinál. Megnyilvánulatlan formában ezt az egész univerzumot áthatom. Ez nagyon fontos. Tehát itt megint meghatározza Krishna, hogy ő ez a Brahman. De ez a forma, ugye most mondtam, én hogy látom Istent ebben a formában? És akkor van ez a példa, hogyha az oszlop a forma, akkor annak mi a funkciója? Mi a tulajdonsága? És akkor egy hívő, egy igazi hívő, aki szeretné Istent látni mindenhol, ő ezt nézi. Van egy szivacs. Szivacsnak ugye ez a négyzet alakú formája, a funkciója pedig, hogy ülünk rajta. Ugye az oszlop,
ez a forma, egy ilyen hosszú henger alakú, mi az? Object, tárgy, és a funkciója pedig az, hogy tart, ugye az erő. Tehát ez az erő az, amin keresztül megnyilvánul Isten ebben a formában. Ez fontos nekünk látni és érteni. És hogyha ilyen tekintettel nézünk a dolgokra, akkor azonnal észre fogjuk venni, hogy több van ebben a világban, mint amit mi gondolunk, vagy mint amit látunk. Egy egyszerű példa, a férfiak imádnak főzni, mindig a férfiak főznek, és akkor gondoltam, egy ilyen szőrös kezű példát hozok, hogy ha a forma a kés, akkor a funkció az, hogy ugye vág. De akkor hogy kapcsoljuk ezt mi a mi életünkhöz? Most már megértettük azt, hogy van a forma és van a funkció, de hogy kapcsolódik ez a mi életünkhöz? Isten törvényszerűsége azt határozza meg, hogy a forma funkciószerű használata Isten imádata. Képzeljétek el! Ha én egy eszközt, egy formát, egy kést ebben az esetben a rendelkezése szerint használok, akkor az azt jelenti, hogy én ezen keresztül imádom Istent, ezen keresztül látom Istent. Nagyon érdekes, ugye? De honnan tudjuk ezt? Mi a bizonyíték erre? A bizonyítékot maga Krisna határozta meg, mert hogyha megfelelően használom a kést, akkor az eredmény is megfelelő lesz. Nagyon jó. Hogyha a kést úgy fogjuk, ahogy kell, a nyelénél fogva, és az élével vágjuk a répát fel fogjuk vágni. De hogyha nem a rendeltetése szerint használjuk a kést, most láttátok, vizuálisan megfogtam az élét, és elkezdtem ütni a répát a nyelével, akkor lehet, hogy elérem azt az eredményt, de nem a megfelelő módon. Meg is vághatom magam, összepépelem Ugye van az a példa, hogy pucoljunk krumplit, mi kell hozzá, azonnal kell látni, úgy érteni, ez egy olyan forma, amihez egy ilyen másik forma illik, ennek a rendeltetése az, hogy ugye az élével elkezdjük, lehet kalapáccsal is pucolni krumplit, addig üthetjük, amíg ki nem bújik a bőréből, lehet ilyet is, de az nem a forma és a funkció szerinti használat. Ez így világos, ezt így értitek? Tehát így kell a mindennapokban látni Istent. Bármiben. Bármi, orrot fújjunk, minden. Jó. Akkor lépjünk tovább, ezt most így megértettük, lezárjuk a Brahmant, most jön a Paramátmá, ugye a felső lélek, erről is sokan hallottak, akik nem. Ez az aspektusa az Úrnak, ami a szívben van, amiről beszéltünk korábban. Isten ott van mindenki szívében. És amikor azt mondjuk, hogy mindenki, akkor ez azt jelenti, hogy minden élőlény szívében. Nem csak minden ember, nem csak minden barátom szívében, hanem minden élőlény, minden, ami él és mozog, ott van Isten a szívében. Még akkor is, hogyha nem annyira mozog, mondjuk, mint egy fa, vagy bármi, de ott van. Szintén van egy aláfektető vers a Bhagavad Gítában, ami elmagyarázza a Paramátmának az elvét. Én mindenki szívében ott lakozom, és tőlem jön az emlékezet, a tudás és a feledékenység. Én vagyok az, akit a védákból meg kell ismerni, és én vagyok a védanta szakértő és a védák ismerője is. Én mindenki szívében ott lakozom, és tőlem jön az emlékezet, a tudás és a feledékenység. Ez fontos ebben a versben, ezt többek között megérteni, hogy a szívben lakozó Urat úgy fogjuk megérteni, meglátni, ugye merről van ma szó, hogy megértjük ezt a 3 pontot. Hogy a múlt, a jelen és a jövő, az tőle jön. De hogyan? Mit jelent ez gyakorlatban? Ugye gyakorlatról beszélünk, mivel hogy Isten, tételezzük fel, örökké létezik, és örökké ott van a szívünkben, akkor ez azt jelenti, hogy Isten örökké tanulja a mi tetteinknek. Tehát ő emlékszik mindenre, amit mi tettünk a múltban, ezért minden, ami jár nekünk a jelenben, azt ő fogja majd megadni, azt tőle jön. Én nem emlékszem, én nem tudom, szeretném, hát persze, nekem jár egy jacht. Nem, 3 jár.
vagy jár nekem egy aranyóra, vagy jár nekem ez vagy az, vagy ilyen tál étel, vagy értitek? De nem így működik, ez törvény. És csak ő az, Isten az, aki a szívünkben van, mint tanú, mondják a védikus írások, hogy az emberi szívben van egy fa, a gyümölcsfája, és azon ül két madár. Az egyik a lélek, a másik pedig Isten. És akkor a lélek mindig csipeget ezekből a gyümölcsökből. Az egyik édes, az egyik keserű, az egyiket el akarja felejteni, a másikból többet akar, és a másik madár, Isten pedig csak ott ül és figyel, és csak oké, és így jegyzetel. Igen, ő a tanú. És akkor van ez a nagyon egyszerű gondolat, ezt leírtam, de nem emlékszem rá, úgyhogy felolvasom, mert nagyon érdekes. Ami nekem jár, azt az Úr adja. És ez mindenki másra is vonatkozik. Tehát, ha nekem az járt, hogy van ilyen, nem tudom, milyen csadarom, az azt jelenti, hogy ezt Isten adta nekem. Ez járt nekem. Ezért én ezt, visszatérünk az előzőre, a rendeltetésnek megfelelően fogom használni. Innentől már két aspektust látok az Úrból. De itt nem áll meg a dolog. És ez a legfontosabb talán számunkra. Nem leszek zavarban, ha van nekem valami. De akkor se leszek zavarban, ha van másnak valami. Mert azt is Isten adta. Értitek? Ez a pont. Nem leszek irigyre. Hát nekem miért van ilyen szép fehér kurtája, az enyém meg ilyen sárga. Hát nekem is olyan kell. De nem. Ő neki azt adta Isten, ő azt használja a rendeltetésének megfelelően, és én azt tisztelem. És ezáltal, hogy nem megyek oda, és egy filccel nem, hogy vagy Prabhu, és akkor egy a hátát így jó befirkálom, hogy neki se legyen szép a kurtája, hanem tisztelem. Sőt, amikor látom, hogy fönt az asramba, ugye mi itt lakunk a templomba, ő reggel, amikor kimossa a kurtáját, elfelejtette kiteríteni, kicsavarta, de elfelejtette kiteríteni, mert rohant a mangalára, akkor én fogom kiteríteni neki. Mert ezáltal én tisztelem azt az aspektust, hogy Isten, ő neki ezt adta, ez az övé, és én meg szolgálom őt így. Ez így, megint így világos, ez a paramátma aspektus. Hogy így lehet látni Istent, aki a szívünkben van. Nem úgy, hogy akkor becsukom a szívem, és próbálok így a neuronokon keresztül valahogy eljutni, meg az ereken a szívbe, és ott nem. Ez elég praktikus, ez ilyen hétköznapi dolog. Jó így? Akkor lépjünk tovább, mert haladni is kell közben. Bhagaván. Bhagaván a harmadik megvalósítási aspektusa Istennek. Bhagaván azt jelenti, hogy egy személy. Egy személy, aki rendelkezik vana. Ugye úgy magyarázza a Szentírás, hogy Sad Aishvarya Purna. A Bhagaván az azt jelenti, hogy minden fenséggel teljes. Minden fenség ebben a személyben benne van. És akkor van a híres vers, ez a Visnu Puránában van, és ebből is ugye az a legfontosabb, hogy itt a végén nézzük, hogy gazdagság, erő, hatalom, bölcsesség, szépség és lemondás. Ez a 6 fenség. És az a személy, aki teljes mértékben rendelkezik ezzel, az Isten, az Bhagaván. És ez most már egy személyről beszélünk, ugye? Személyről. Nem az energiáiról, nem a hatalmáról, hanem egy személyről. És nézzük akkor itt mi van még. Most ide írtam, ez is fontos megérteni, hogy csak Isten rendelkezik teljesen ezzel a fenséget. Tehát mi nekünk is van ilyen, bennünk is megnyilvánulnak ezek a fenségek, de csak töredék részben. Ezt is fontos megérteni. Jó. Akkor van egy másik koncepció Bhagavánnak kapcsolatban. Mindjárt visszatérünk a praktikusra, de ezek ilyen fontos elvek, hogy ha mi azt gondoljuk, hogy van itt egy személy, aki rendelkezik bizonyos fenséggel, most bocsi, hogy téged emellek ki, akkor nem is téged emellek ki, hanem őt. Van egy
fensége, például a tudás, ugye Gergő nagyon nagy tudású zenész, én nem tudom, hogy van-e olyan hangszer ebben az univerzumban, amit ő nem ismer, és nem tud rajta játszani, lábbal, kézzel, füllel, orral. Ha nem értem, hogy ez a fenség igazából ő neki adatot, ugye meg Krisna ott van a szívében és emlékszik, mert ő ezt kiérdemelte, és ő ezt a tulajdonságot megfelelően használja Krisna szolgálatában, ha én ezt nem értem, akkor nincs megfelelő tudásom Istenről. Tehát így kell összekapcsolni a hármat. És ugyanúgy, ha bennem is van valami, és van, és lehet, én is meg tudom fogni a kést a megfelelő módon, tehát arra már, azt már tudom, de ez nem azért van, mert én milyen nagy vagyok, milyen ügyes vagyok, tudom, hogy kell fogni a kést, ez Istentől jön, és én ezt elkönyvelem a kis elmémbe, és akkor így boldogan élem az életemet. Ez így jó? Oké. Hangsúlyoztam az elején, hogy mi krisnások vagyunk, és mi Krisnát fogadjuk el Bhagavánnak. Ezzel van-e valakinek valamilyen kételje, vagy valamilyen félreértése? Még itt a történet elején meg akarom kérdezni, mert most egy történetet szeretnék elmondani, ahol ez lesz hangsúlyozva. Ez így, főleg azoknak, akik először vagytok. Neked ez így jó? Most így valamennyire? Na, elfogadja, ez a jó, elfogadja. Srila Prabhupád, aki a mi alapító tanítónk, mesélte ezt a történetet, hogy hogyan van az, hogy képzeljétek el, hogyha valaki bekerül a bakták, ugye a Krisna hívők társaságába, akkor Isten kegyéből ő meg fogja látni Istent személyesen, találkozni fog ezzel a Bhagavánnal. Tehát itt két fő pont van, az, hogy a hívők társasága, és hogy Isten kegye. Jó, és akkor ezt a történetet fogom most nem annyira gyorsan, de gyorsan elmesélni. Volt egyszer egy tolvaj, és ahogy a tolvajoknál szokott lenni, ők mindig nézik a lehetőséget, hogy hogyan lopjanak, és ez Indiában zajlik ez a történet, és akkor ez a tolvaj egyszer így látta, hogy érkeznek ilyen zarándokok, hogy az úton mennek, és akkor gondolta, oké, zarándokok, ezek mindig visznek valami vagyont, vagy pénzt, vagy ékszert, vagy valamit mindig visznek a templomban, na majd én beépülök hozzájuk, közéjük, és akkor majd én ellopom ezt a vagyont tőlük, így majd én gazdag leszek. Így gondolkodott a tolvaj. De ahhoz, hogy ő neki ugye, hogy beépüljön a zarándokok közé, ő is akkor így átvette ezeknek a zarándokoknak a formáját, leborotvált a fejét, dótit vett, és akkor hát micsoda lemondás, ugye ez a kegyetlen élet, ez a tolvaj élet, mindent meg kell tenni ezért a vagyonért. Na mindegy, hát ez van, de így akkor úgy beépült, szépen nem volt, ugye nem rít ki annyira a tömegből, és akkor nézte, hogy mit csinálnak a többiek, és akkor a többiek úgy meditálnak, akkor ő is elkezdett meditálni, és akkor figyelt, hogy mit mondanak, és akkor mondták, hogy Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. És akkor a tolvaj gondolt, na én is tudom, Krishna, Hare Krishna, és akkor ő is így utánozta őket. És ahogy ilyen zarándoklaton szokott lenni, mindig egy idősebb szent, akkor így beszél arról a szent helyről, vagy erről a zarándoklatról, és akkor így mondták, hogy akkor most lesz egy előadás. Úristen, most itt ezt is meg kell hallgatnom, hogy várjunk már, hát nekem nincs ennyi időm, én már látom, hogy őnála van valami tatyó, nekem azt kell, most meg kell hallgatnom ezt az előadást. És akkor ugye az előadó elkezdett beszélni, és akkor mondta, hogy ma Bhagavánról fogunk beszélni. Bhagaván Isten. Istennek van minden fenség, ugye? Ő a legerősebb, leghatalmasabb, ő a legbölcsebb, ő a legszebb, és mindenek felett, ugye? Ő a leggazdagabb. Tolvaj mindjárt, várjál csak, nagyon érdekes ez a lecke. Figyelek most egy kicsit, mert ez nagyon jó, ez fontos nekem itt. Mit foglalkozok én ezekkel a kis pitián zarándokokkal, majd én megkeresem ezt a Bhagavánt, ugye?
mert neki ott van minden gazdagság, ez volt a legjobb. De ez nem lett itt vége, ugye még a pap még így beszélt erről a gazdagságról, és ez még jobban felcsigázta a tolvajnak az érdeklődését, mert mondta a pap, hogy ennek a Bhagavánnak rengeteg ékszere van. És van neki egy olyan ékszer, amit úgy hívnak, hogy Indránila. Ez egy ilyen kékes, ilyen nem türkéz, inkább ilyen kékes színű ékszer. De van egy másik. És ez mindenek felett értékesebb. Ezt úgy hívják, hogy kaustuba. Ugye a tolvaj kész volt, neki ez kell. Rögtön elkönyvelte, nekem ez a kaustuba kell. Nekem csak el kell menni ez a Bhagavánhoz, majd én kitalálom, hogy lopom el ezt a kaustubát, meg vagyok. És akkor vége lett a leckének, rögtön megkérdezte ott a helyi szenteket, figyelj már, hol van ez a Bhagaván? Jó? Elmondod? Ó, téged Bhagaván érdekel? Ó, nagy szent vagy, mondták neki. Bhagaván Vrindávamban van. Oké, de hol van ez a Vrindában? 1500 kilométerre kell menni észak felé. Hú, gondolkodott. De ez elég messze van, nem? 1500 kilométer. Mindegy, ezért a kaustubáért ő el fog menni, mert neki az kell, mert annyira értékes. Úgyhogy neki is látott, elindult az úton, nem számított, hogy esik, vagy süt a nap, vagy hideg van, vagy meleg van, és jöttek szembe zarándokok, és akkor, Szádu, te hova mész? Megyek Vrindávamba, nagyon jó, nagyon nagy szent vagy. És miért mész Vrindávamba? Bhagavánt, keresem Bhagavánt, Bhagavánt, nagyon. És hosszú-hosszú hónapokig tartott az útja, és amikor megérkezett, ki volt teljesen már ugye merülve, és csak levetődött a földre, Vrindában porába, Bhagaván, és akkor körbeálltak a helyiek, micsoda szent, megjött Vrindávonba, és mindjárt Bhagavánt keres, hát ez nagyon-nagyon. Akkor egy kicsit így összeszedte magát egy-két napon belül, és akkor elkezdtek keresni Bhagavánt, jött-ment, egyik utcából a másikba, egyik negyedről ment a másikba, és akkor így elmúlt egy hét, de nem valahogy találta ezt a Bhagavánt. És akkor így nagyon ideges lett, feszült, és akkor jött egy szent, és kérdezte, Szádu, hát te miért vagy ideges? Ez Vrindában, mindenki boldog. Én Bhagavánt keresem, és nem találom. Bhagaván, igen, ő egy kis huncut, mindig eltűnik. Hol találom ezt a Bhagavánt? Hát, Szádu, csapázol? Mi? Ha csapázol, akkor nagyon gyorsan meglátod Bhagavánt. Mi az a dzsapa? És akkor mondta neki Szádu, megmutatta neki, adott neki malát, és akkor oké, ő mindent megtesz, neki kell a Bhagaván, kell ugye a kaustuba. Most jött le az időm, de mondta a Prabhu, hogy még egy kicsit gyorsan befejezem. És akkor dzsapázott, megtanították, ugye mi is tudjuk ezt a mantrát, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. És akkor így eltelt egy év, eltelt 2 év, nem találta Bhagavánt, nem látta. De hogy múltak az évek, az ő szíve is kezdett jobban tisztulni. És akkor mondták a szádok neki, hogy hát figyelj, többet kell csinálni. Tudod? Járt körbe Govardhan hegyet, szolgáld a szádukat, menj a templomokba, van nagyon sok templom Vrindávonban, látogass meg őket. És akkor így tett, ment Govardhan körül, megfürdött a Rádakundba, meglátogatta a templomokat, akkor így észrevette, hogy ahogy így dzsapázik és múlnak az évek, így a szívében ez a kaustuba, nekem kell ez az ékszer, ez a pénz, ez a vagyon, ez egy kicsit átkezd így alakulni, és akkor így látta, hogy nézd már milyen szépek ezek a szentek itt ebben a faluban, hadd szolgáljam őket egy kicsit. Vagy látta, hogy itt egy kicsit piszkos ez a templom, hadd takarítson fel ezt egy kicsit, és akkor így múltak megint így évek, és akkor egyszer így dzsapázott a Govardhannál, és akkor így siránkozott igazából, hogy itt vagyok már 7 éve, dzsapázom ezt a mantrát, körbejártam a Govardhant minden nap,
megfürödtem a Rádakunban, de ez a Bhagavan soha nem jön, soha nem találom. Mi lesz így? Pedig annyira hiányzik, már úgy szeretném látni. És akkor egyszer csak valaki megveregeti a vállát, így. Hé, Szádu? És akkor oda néz. Szép fiú, tehénpásztor. És akkor kérdezi az a kisfiú. Nem is. Kérdezi a tolvaj kérdezi a kis. Hát te ki vagy? Tudod, így kérdezi. Ó, hát én csak egy tehénpásztor vagyok. És te ki vagy? Ó, hát én egy tolvaj vagyok. És akkor így beszélgettek. És akkor mondta ez a kisfiú, hogy hoztam neked tejet. Senki nem marad éhen az én falumban. Te falud? Ez a te falud? Gondolkodott, elég ilyen beképzeltek itt a kis tehénpásztorok. Jó, hát akkor ígyunk tejet, mondta, de először te ígyál. Jó, te ígyál, te kisgyerek vagy, én majd. És akkor ivott a tehénpásztor egy kis tejet, odaadta a többit a Szádunak, és akkor amikor megitta, hogy mondják, borzongott átborzongott, vagy nem tudom, hogy mondják, de igen. Milyen tej ez? Ez nagyon jó tej, ez nagyon különleges. És akkor mondja ez a tehénpásztor, hát ez az én teheneinkből van a szurabiktól. Na, ugye, a te falud most már minden tehén is a tiéd. Elég, figyelj, nem tudod, hogy kivel beszélsz? Én egy tolvaj vagyok, tudod? Én egy nagy tolvaj, és mondta a Szádu, vagy a tehénpásztor, én is tolvaj vagyok. Te is? Hát de te mit lopsz? Én vajat lopok. Vajat, hagyjál már, vajat, hát én aranyat, én ékszert, én pénzt lopok, te meg csak vajat. De hát gondolta, figyelj, jobb egy kis tolvaj, mint semmi tolvaj. És akkor így nézte, és teljesen el volt így mámorosodva ettől a szép tehénpásztortól. Figyelj, nem akarsz egy kicsit velem barátkozni, maradj itt velem egy kicsit, megtanítalak én téged nagy tolvajlásra, és csak legyél velem, jó? Legyünk együtt. Nagyon jó Szádam. Én is szeretnék veled maradni. És akkor így együtt voltak, jöttek, mentek, dzsapáztak, vagyis már, hogy a Szádu dzsapázott, és az a tehénpásztor meg mindig így nézte, mosolyogva. És megint így eltelt sok-sok idő, hónapok, és akkor egyszer így, ahogy megint így ültek a Govardhannal, mondta a Szádu ennek a tehénpásztornak, hogy te figyelj, én nem tudok már semmi másra gondolni, csak te rád. Becsukom a szemem, téged látlak. Álmomban téged látlak. Annyira szép vagy. Olyan szép az orcád, olyan piros posgás, az a pávatól, a hajad, ahogy le, nagyon szép vagy. Én nagyon félek, hogy egyszer majd így, hogy így nem fogsz velem lenni, hogy nem tudom, olyan jó, hogy velem vagy, és úgy hiányzol, de... És akkor így sóvárgott a szent, most már szent, ugye? Sóvárgott, és akkor, ahogy így ez a tehénpásztor így látta, hogy miről beszél ez a szent, akkor ahogy a mesében szokott lenni, eltűnt. Eltűnt ez a pásztor, és a szent az teljesen ki volt. Most mit csináltam, mit mondtam, hol van, miért nem látom, végem van. És nem tudott máshogyan, ugye másban menedéket venni, mint abban, amit eddig is tapasztalt és csinált, elkezdett dzsapázni, elkezdett imádkozni, elkezdett szenteket szolgálni, és sokáig megint így sóvárogva imádkozott, és ahogy megint egy nap így sóvárgott, hogy nincs meg ez a tehénpász, nem találja, nem látja, ez csak megjelent. Megjelent előtte ez a kisfiú, de mi volt a nyakában? Ott volt a kaustuba ékszer. És akkor meglátta a szent. Te vagy az! Te vagy Bhagavan! Te huncu, te becsaptál engem!
Én azért jöttem ide Vrindávamba, hogy ellopjam tőled ezt az ékszert. De te loptad el tőlem szívemben lévő összes szennyet, a dühöt, a ragaszkodást, a két, a mohóságot, az irítséget. Te vagy Bhagaván, Krishna. És akkor így vége lett a történetnek. Nagyon, nagyon fontos számunkra megérteni azt, hogy van egy személyes Isten, és csak a baktákon keresztül, csak a bakták társaságán keresztül, zarándokok, mi vagyunk az élet örök zarándokjai, a szenteken keresztül fogjuk ezt. De az még nem elég, meg kell Krisnának a kegye, kell Isten áldása. Jócskán túlmentem az időn. Remélem ez így mindenki elégedett ezzel, nem volt túl zavaró. Nem? Jó? Visszajelzés? Pozitív? Jó van, köszönöm szépen. Akkor legyen további szép kirtanunk. Srila Prabhupád ki jai. Köszönöm szépen. Hare Krishna.